Talán a kérdésre akkor kapnánk kristálytiszta választ, és legigazabb választ, hogyha a gyerekeket kérdeznénk, mert már jártak itt többször. Ja tak myślę, że trzeba najpierw zapytać nasze dzieci, które już nieraz byli tutaj, chyba oni są zadowoleni z tego szkoły. Úgyhogy most inkább az ő nevükbe szeretnék beszélni, ha lehet. Teraz w imię dzieci chciałbym coś mówić. Nem csak az iskola, a sportiskola, hanem ez az egész atmoszféra tetszik neki, amit kialakult nekik. Dzieciom bardzo podoba tutaj nie tylko szkoła, cała atmosfera, co czujemy tutaj w szkole. Sok barátság született, Są już dobry taki poważni przyjaźni też. de hát ezek nem újak, mert hiszen már több évszázados barátságok alakulnak át. Ale te przyjaźnie nie są nowe, bo te przyjaźń polsko-węgierski ma już tradycja. Azon kívül nagyon tetszett az iskola, az atmoszférája a kollégáimnak is, akik szintén jártak itt. I niektórzy z nauczycielów też byli tutaj w szkole i im też podobała atmosfera tutejsza. És nagyon tetszik nekem is I mi természetesen. oczywiście też podoba. Szeretek ide jönni, nagyon kedves, aranyos ember az igazgató úr. Zawsze bardzo chętnie przyjeżdżam. Wiem, że dyrektor jest też bardzo przyjemny, bardzo porządny. Mondhatom azt 7 év után, hogy baráti kapcsolat, baráti szálak fűződtek köztünk. Mamy już kontakt ponad 7 lat i tak już mogę twierdzić, że są już kontakty przyjacielskie też między nami. Nem csak a két igazgató, hanem az egész közösség között. Nie tylko między dyrektorami, ale uważam między nauczycielami już jest taki kontakt. Hát igazából a lelkünk mélyén minden nap van egy magyar-lengyel baráti nap. Ja uważam, że my w środku ludzi jest jakiś dzień przyjaźni co dzień. Ez azt hiszem, bárhogy alakul az élet, ez örök. Ja myślę, że to jest wieczny. De nagyon jó, hogyha ezeket a napokat így felemeljük I jest időnként. bardzo dobre, że robimy taki na pokaz też. Kivesszük az életből, Wyciągniemy z codzienności és külön i megünnepeljük. robimy jakieś święto. Nagyon gazdag a program, Program jest bardzo ładny, sokszínű és érdekes. jest bogaty i wielorodny. Ezt is köszönjük szépen. Też dziękujemy. A városnak az atmoszférája nagyon Przeważnie tetszik. atmosfera miasta. Kicsit hasonlít Veszprémhez, hiszen Bardzo, erősen középkori város, bardzo podobny do Veszprém, bo też centrum jest taki średniowieczny. de talán itt az emberek még barátságosabbak, mint Ale chyba Veszprém. tutaj są ludzie bardziej przyjemni jak u nas. Igen, először járok Tarnówban, először vagyok Lengyelországban. Oczywiście pierwszy raz jestem nie tylko w Tarnowie, w ogóle w Polsce. Nagyon nagy élmény számomra, To jest bardzo przyjemny. és nagy örömömre szolgál, hogy új kapcsolatokat alakíthatok ki. Bardzo się cieszę, że mogli nawiązać nowe kontakty. Tetszik nagyon az iskolátok. I ta szkoła też nam podoba. A właśnie jak ocenia tak ogólnie szkołę, tak jako... Hogy általában jártás, amit láttál az iskolából, hogy értékeled? Tetszik. Nagyon barátságos diákok vannak itt. Jest taki bardzo przyjemny. Uważam, że młodzież jest taki bardzo przyjemny. Az iskolavezetés és a tanárok határozottan tetszenek. I kierownictwo szkoły i nauczyciele też są taki, że bardzo chętnie chciałbym z nimi też współpracować. Nagyon tetszik a táj. Okolica, przyroda po drodze, co widzieliśmy wieczorem, był bardzo ładny. És hát azt nem szabad elfeledni, hogy a közös történelmi múlt az nagyon erősen összeköt I bennünket. to nie można zapominać, że ta historia nas łączy bardzo ostro. Én nagy rajongója vagyok a lengyel irodalomnak. Bardzo lubię literaturę polską. Sienkiewicz műveinek Przeważnie Sienkiewicza lubię. és a lengyel I történelemnek. historię oczywiście.